Bad Gastein. Mit tud ez a város, hogy Erzsébet királyné 7 alkalommal is eljött ide? Ebben a videóban ennek járunk utána. Egy éjszakás kalandnak indult 1885-ben, de végül annyira megkedvelte a királyné ezt a kisvárost, hogy 6-szor is visszatért ide. A salzburgi sajtó részletesen beszámolt Ferenc József és Erzsébet királyné első gasteini látogatásáról. 1885. augusztus 6-án egy demonstratív udvariassági látogatásra jöttek első Vilmos német császárhoz, aki már 2 hete itt időzött, a gasteini gyógyforrások csodálatos gyógyító hatását élvezve. Bad Gasteinba csak 1905-ben indult el a vasúti közlekedés, így aztán Erzsébet királyné csak idáig, Lendig tudott vonattal jönni, innen kocsival tette meg az utat. A gasteini vasútállomást Sisi már nem láthatta, mivel azt Ferenc József jelenlétében 1905-ben adták át. A császárné így minden alkalommal kocsin tette meg a Lentől Bad Gasteinig tartó utolsó szakaszt. A 19. század végén egy postakocsi 4 óra alatt tette meg ezt a 25 kilométeres távot, az extra postakocsi 2,5 óra alatt, míg a gála postakocsi, melyet 4 ló húzott, kevesebb, mint 2 óra alatt repítette a Habsburg uralkodó Bad Gasteinba. A kocsi út során több településen is áthaladtak, ahol a helyi lakosok üdvözléssel fogadták őket. A feljegyzések szerint több alkalommal meg is álltak, hogy fogadni tudják az üdvözléseket. Miután a császári pár 1885. augusztus 6-án megérkezett Bad Gasteinba, a Bádas Schlosshoz hajtottak, ahol hatalmas tömeg várta őket. Az épületben pedig első Vilmos. A találkozó körülbelül 4 óráig tartott a német császár apartmanjában, majd Ferenc Józsefék visszavonultak a szállásukra, az út túloldalán lévő Straubinger hotelbe. A látogatásról készült egy fotó, mely a Bádas Schloss lépcsőjén ábrázolja Ferenc Józsefet, első Vilmost és Erzsébet királynét. A lépcsőt, amelyen a királyné látható, sajnos már lebontották, átépítették az épületet, csak ez a lépcső maradt fenn. Maga a fotó 1885-ben készült, de ezt nem mindenki gondolja így. A képet Max Balde készítette. Az osztrák nemzeti könyvtárban található a fotó negatívja, viszont az Index lapján 1886 szerepel. Mikor is készült akkor ez a híres kép? 3 tény is bizonyítja, hogy a fotó 1885-ös. Egyrészt a Salzburger Volksblatt 1885. augusztus 7-i cikke pontosan leírja a kép helyét és idejét. Másrészt Ferenc József 1886-ban később érkezett Gasteinba, így augusztus 6-án még nem tartózkodott a városban. Harmadrészt a fotóról készült egy rajz, mely 1885-ben jelent meg a salzburgi lapokban. És hogy hol lakott a királyné Gasteinban? 1885-ben itt, a Straubinger hotelben. A következő évben itt, a Merán villában. Majd 5 alkalommal itt fenn a hegyen, a Villa Helenenburgban. A királyi pár több alkalommal is ellátogatott ide Bad Gasteinba, de csak egyetlen egyszer, 1885-ben laktak ugyanabban a szállodában, a mögöttem lévő Hotel Straubingerben. A későbbi években Ferenc József továbbra is itt szállt meg, és minden nap felsétált feleségéhez a hegyen lévő szállodába.
Különösen kedvelte az együtt elköltött reggeliket, melyeket a királyné szakácsnője, Terézia Teufel készített a Helenenburg villában. A képen Ferenc József és Vilmos császár 1886-os gasteini találkozása látható. Számomra nagyon meglepő, hogy a tömeg milyen közelről, rendőrsorfal és kordonok nélkül nézi, ahogy megérkeznek a Bádeslosz lépcsőjéhez. A salzburgi krónika egyébként később meg is írta, hogy az egész monarchiában nincs még egy olyan hely, ahol Ferenc József ilyen szabadon, minden kíséret nélkül tud a nép között járni. Erzsébet királyné fürdőkúrákon is részt vett itt Gasteignban, de természetesen nem látogatta a nyilvános fürdőket, hanem hatalmas hordókban vitték fel a szállodájába a gyógyvizet. Egy alkalommal Ferenc Józsefet is rávette, hogy próbálja ki a fürdőkúrát. Erről a császár egy levélben számolt be Skrat Katalinnak. Azt írja, hogy először is olyan hidegvizes borogatást tettek a fejére, amitől fázott a kopasz feje. Majd ezt követően 10 percig kellett volna meleg vízben üldögélnie, ami annyira forró volt, hogy 7 percig bírta csak. Majd végül egy 20 fokos vízzel lelocsolták, amitől meg majd megfagyott. Hát nem csoda, hogy azt írta, hogy ez volt az első és utolsó fürdőkúrája itt Gasteignban. 1886. júniusában a Starnbergi tónál tartózkodik Erzsébet királyné a lányával, Mária Valériával. Valéria látogatóba megy Possenhofenbe, ahol ott van Sissi testvére Zsófia és a lánya Luisa. Később aztán kiderült, hogy Zsófia skarlátos volt, amit elhallgattak a királyné elől. A Sissi nagyon ideges lett, mert attól félt, hogy Mária Valéria esetleg elkapta ezt a fertőző betegséget. Felháborodottan elhagyták Possenhofent, és átjöttek ide, Bad Gasteinbe. Hamarosan megjelent az udvari orvos Wiederhofer is, aki megvizsgálta Mária Valériát, és hát még nem tudta megmondani, hogy a kislány elkapta-e a fertőzést vagy nem. Sissi viszont nagyon-nagyon ideges volt, és az orvos pedig azt mondta neki, hogy ilyen idegesen nem lehet fürdőkúrát megkezdeni, ezért inkább utazzanak el. Így is történt, és majd csak egy hónap múlva jöttek vissza, és akkor kezdte meg a királyné a fürdőkúrát. Egy másik alkalommal a weimari nagyhercegnő látogatott el ide, akiről már tudták azt, hogy nagyon nehéz vele társalogni, ugyanis a hercegnő nagyot hal. Így aztán Erzsébet királyné a hercegnőt a faliórával szemben ültette le, hogy hát ha előbb észreveszi, hogy haza kellene már menni. De hát sajnos nagyon sokáig maradt a hercegnő, és akadozott a beszélgetés, mert folyton visszakérdezett, nem hallotta, amit mondtak neki. Így aztán végül a királyné ártatlan arccal azt mondta neki, hogy tudja, hogy Mária Valéria megfázott? Reméljük nem fertőző. Ekkor aztán a weimari hercegnő igen gyorsan elhagyta a villát. Gastein környékén túrákat tett a királyné, a legmagasabb hegyeket is megmászta. Felbérelte korának a legismertebb hegyi vezetőjét, Rupert Hachsteinert, aki 1886 és 1893 közt minden hegyi túrájára elkísérte. Egy-egy túráért 30 guldent kért, ami ma körülbelül 260 euró. Rupert rengeteg gazdag főrangú embert kísért a hegyekben, így hamar meggazdagodott, és nyitott a városban egy szállodát. Az egyik túra alkalmával a királyné észrevette, hogy északnyugat felől sötét felhők érkeznek, és oda szólt a túravezetőnek, hogy milyen borulás jön Bajorország felől. Erre a túravezető azt válaszolta, hogy hát bizony, Bajorországból soha semmi jót nem kaptunk. A királyné elcsodálkozott, majd elnevette magát, amikor rájött, hogy a vezető csak a felhőkre gondolt. A kirándulásokra Ferenc József is gyakran elkísérte. Az egyik túráról így számolt be Skrat Katalinnak írt levelében. Tegnap előtt Böcksteinba, a környék legszebb pontjára kocsiztunk, és onnan egy új, részben még most épülő ösvényen visszasétáltunk. Tegnap pedig ismét Köcsachtalban voltunk. A császár által említett sétány napjainkban is megvan még,
Itt állította fel a város vezetése Erzsébet királyné domborművét. Egy kedves történet fűződik a királyné gastyani tartózkodásához. Történt egyszer, hogy Mikes Jankával és a görög felolvasójával itt a Gastyne környéki hegyekben túrázott. Sajnos viharba kerültek, így nem tudtak hazajutni a városba. Így aztán egy hegyi házikóban töltötték az éjszakát. A görög felolvasót a szénapadlásra kellett száműzni, ugyanis a kis házikó tulajdonos nője szemet vetett rá, és minden óvintézkedést meg kellett tenni, hogy a görög ártatlanságát megőrizzék. A királynénak egy kis flörtje is kapcsolódik Gastynehez, melynek szereplője egy Alfred Gurniák Edler von Schreibendorf nevű drezdai fiatalember, aki lelkesen csodálta Sisit. Olyannyira lelkesen, hogy egy 1885-ös udvari bálon történt első találkozásuk után 1888-ig követte a királynét többek között Bajorországba, Herkulesfürdőre és Gasteineba is. Alfred, bár 20 évvel volt fiatalabb Erzsébetnél, rajongása megnyilvánulásaként leveleket írt Sisihez, melyekben kettejük kapcsolatát egy akkoriban nagyon divatos indiai mese formájában jelenítette meg. A császárné több Gastynehez kapcsolódó versében is megörökítette csodálóját, melyekből kiderül, hogy hízelget neki a fiatalember lelkesedése, de soha nem viszonozta azt. Erzsébet 1888-as gastyni tartózkodása során néhányszor személyesen is találkoztak itt, a Windisgrác hőhén, de Sisi, ahogy azt az egyik versében írta, csupán titániaként tekintett le rajongójára. Gurniák gastyni keltezésű levelei kizárólag rövid üzenetekre korlátozódtak, például további találkozók kezdeményezésére. Az írások udvariasságtól mentes rövidsége, valamint az a tény, hogy Gurniák a császárné becenevét használja, azt sugallja, hogy a két ember közelebb került egymáshoz. A kapcsolatnak az vethetett véget, amikor az utazásokban a vagyonát elvesztő Alfred 25 000 guldent kért Erzsébettől. Sisi verseiből és Alfred fennmaradt leveleiből persze nehéz megállapítani a valóság minden részletét, de az egy érdekes tény, hogy a császárné Alfred leveleit is betette abba a dobozba, amit egy svájci bankban helyeztetett biztonságba azzal, hogy ezt 60 év után hozzák nyilvánosságra. Kérésének megfelelően a verseket németül már kiadták ugyan, de Alfred levelei nem jelentek meg eddig nyomtatásban. Gurniák történetének feltárását a Gráci Egyetem történész oktatójának, dr. Evelyn Knapics kutatásainak köszönhetjük, aki egy tanulmányt írt a témában, ami a közeljövőben nyomtatásban is megjelenik majd. A sztori nagyon érdekes, ezért egy külön videóban fogjuk bemutatni Evelyn kutatásainak részleteit. Ferenc József különösen kellemesnek találta az Erzsébet királynéval itt töltött napokat. Így aztán javasolta a királynénak, hogy vásárolják meg a Hotel Helenenburgot. Persze Sisi egyből kétségbe esett és bezártnak érezte magát, és ezért inkább elmondta Ferenc Józsefnek, hogy ő inkább most már Karlsbadba szeretne utazni. Hát Ferenc József nem volt elragadtatva az ötlettől, de a Helenenburgot nem vásárolták meg. Erzsébet királyné kitartott elhatározása mellett, és 1892-ben már Gastyne helyett Karlsbadba utazott fürdőkúrára. Hogy milyen volt a karlsbadi tartózkodás, és ott Sisi hogy érezte magát, arról a következő videónkban mesélünk majd nektek. Köszönjük, hogy megnézted a videónkat, reméljük tetszett is. Amennyiben igen, nyomj a like gombra, iratkozz fel a csatornánkra és kommentelj. Ha pedig lehetőséged van rá, már több videónk esetében is a köszönetgomb segítségével támogathatsz bennünket. Köszönjük, hogy velünk voltál, gyere máskor is! Találkozunk egy következő videóban!